Hát sok szeretettel köszöntenék ismételten mindenkit. A mai rész egy picit más lesz, mint az eddigiek. Látszik is ugye, hogy a kameraszög más, mint a megszokott. Ez ilyen tippek, trükkök résznek lehetne talán mondani. Azt fogom igazából megmutatni, hogy ennek az autónak a váltó típusához, tehát ez a 7G Tronicnak hogyan lehet visszaállítani alaphelyzetbe az adaptációját, de elvileg ez a módszer működik az 5G-s váltóknál is, tehát ez a 722.6 és 722.9-es kódú váltók esetében működik. Csodát nem kell ettől a módszertől várni, tehát ez arra jó, hogyha éppen mondjuk vettünk egy ilyen autót, és a vezetési stílusunk az merőben eltér attól, ami a korábbi sofőré volt, azt tudjuk kiküszöbölni, tehát ha a rántást érzünk a váltáskor, illetve nem tetszik nekünk az, hogy nagyon kiengedi a fokozatokat a motor, vagyis az autó, későn váltja el, akkor lehet ez megoldás. Nyilvánvalóan amennyiben mechanikus problémából adódóan jönnek elő ezek a problémák, vagyis jönnek elő ezek a jelenségek, hogy ránt az autóváltáskor, stb. Ezt nem fogja nekünk kiküszöbölni, de egy lehetőség lehet, tehát hogy a saját szájízünk szerint hangoljuk magát a váltót. Elviekben a váltó vezérlő az a legutóbbi 40 váltás alapján lövi be azokat a pontokat és a fokozatok között, ahol ő váltani fog. Tehát nézzük magát a folyamatot, ami egyébként nem vesz 5 percnél többet igénybe. Beülünk az autóba, becsukjuk az ajtókat, megvárjuk azt, hogy az autó egyébként mindent, amit leállítás, illetve ajtóbezárás után el szokott magán végezni, tehát hogy a szellőző rostélyokat kinyitja, stb. Ezeket elvégezze, és már ne csináljon más tevékenységet. Behelyezzük a kulcsot a gyújtáskapcsolóba, 2-es állásba állítjuk, ezt követően lenyomjuk teljesen a gázpedált egészen addig, amíg érezni fogjuk, van ott egy ilyen kickdown gomb, ami arra hivatott, hogy amikor tempomattal megyünk, és hirtelen kell gyorsítanunk, azt fogja feloldani, illetve a limitert is pontosabban, hogyha limiterrel megyünk, azt fogja feloldani, és ilyenkor várnunk kell 30 másodpercet. Miután letelt a 30 másodperc, figyeljünk arra, hogy a gázpedálról ne vegyük le a lábunkat, állítsuk vissza a gyújtáskapcsolót 0 állásba, most engedjük fel a gázt, majd ezt követően 2 percet kell várnunk ahhoz, hogy megkezdhessük a vezetést. Itt is érdemes arra figyelnünk egyébként, hogy ne nyúljunk semmihez, tehát a gyújtáskapcsolót se bántsuk, illetve az ajtóhoz se nyúljunk semmihez. Amint az órán láthatjuk, eltelt a 2 perc, még egy picit több is talán. Most indíthatjuk az autót, majd ezt követően hát legalább egy negyed órát vezessünk, leginkább városi környezetben az átlagos stílusunknak megfelelően, és arra fog akkor a váltó újonnan beállni. És hát ennyi lett volna ez a videó. Aki érez magában egy kis kedvet, affinitást, és kipróbálja az a tapasztalatait, kérem írja meg kommentben, én ezt már korábban megcsináltam ezen az autón. Egyébként minimális változás volt is észlelhető rajta a váltásokban az én részemről. És hát megköszönöm mindenkinek a megtisztelő figyelmét, legközelebb találkozunk, szép hétvégét, sziasztok!